3, 2, 1. Felvétel. Sziasztok! Arra gondoltunk, hogy annak örömére, hogy elkészítettük a Nem vagyok sorozatgyilkos zenés videót, paródiát, vagy nevezzük, aminek akarjuk, csinálunk nektek egy kis rövid videót, amiben elmeséljük a legértekesebb történéseket, valamint válaszolunk szerintünk azokra a kérdésekre, amik titeket érdekelhetnek. Szerintem, amire leginkább kíváncsiak lennétek, az az, hogy hogyan sikerül Dan Wells-t megnyerni arra, hogy szerepeljen a mi kis paródiánkban. Olvasó találkozót tartott itt nálunk Wells, és semmiféle előzetes egyeztetés nélkül mentünk oda hozzá, vártunk a sor végére. Próba szerencse, hát ha belemegy, és belement. Nagyon jó fej volt, elvállalta is. És külön érdekesség, hogy nekünk igazából már azelőtt volt egy szinte teljes forgatókönyvünk, mielőtt kijött a film, mert az eredeti tervünk az lett volna, hogy egy évvel ezelőtt forgatjuk le ezt a paródiát, mivel úgy tűnt, hogy a film az már ki fog jönni olyan január környékén, ami ki is jött csak a filmfesztiválokra, és még a nézők nem nézhették meg. A forgatókönyvet még Detti készítette el, de így nagyjából már tudtuk, hogy mi az a jelenet, amit mindenképpen be szerettünk volna rakni, és mi az, ami nem. Igaz, hogy abból sok nem maradt benne. Az anyukás, a késes. Az maradt, meg eredetileg úgy terveztem, hogy a végére csinálunk valami nagy táncos részt benne, a Halloween-ből, de aztán így végül annyira úgy éreztünk, hogy mégsem illene ehhez a regényhez vagyok. Szóval akkor most pár szót ejtenénk a stábról. Az első stábban szó szerint teljesen más lett volna minden szereplő, mivel már volt múlt évben is egy teljes stáblistánk. Annyira, hogy én a leges-legelső verzióban például én April-t szerettem volna játszani, és hát csak nagyon-nagyon nehezen álltam rá arra, hogy végül is eljátszam John, mert egy elég összetett karakter, de a rengeteg helyszín miatt és a sok forgatási idő miatt nem lehetett volna máshogy kivitelezni, mint hogy egyikünknek John-t kelljen játszania. Én pedig eleve meg sem akartam volna jelenni a vászlon, de hát mégis megtettem, mint Max. És milyen jó Max volt, láttátok? Én azért ebben kételkedem, de nem baj. De jó volt. Oké. Akkor a forgatási időről októbertől forgattunk. 2016 októberétől. Március. 2017 március végén, mert most meg már áprilisban, igen. Szóval gyakorlatilag tényleg majdnem mondhatjuk azt, hogy egy fél éven keresztül voltak igazából nagyon sokféle jelenetünk volt őszi, téli, igen, tavaszi, és tényleg nagyon sok kihívással is kellett emiatt szembenéznünk, mivel így igazából széthoztuk a forgatást, és így havonta, 2 havonta jutott egy-egy verzióra, és amit láttátok, nagyon sok emberrel dolgoztunk most össze, és ebből hát akadtak még szinte a forgatáson is kisebb-nagyobb problémák, betegségek, például nemrég kedves Robunk is pont a forgatási napon bicsaklott ki a lába, és ezért nem tudott részt venni. A szerencsére ezt anyukája megmentette a napot, egy teljesen ismeretlen, szerencsétlen srácot elkapott, ő lett Robunk. Igen, mivel amúgy ő egy kollégiumban dolgozik, és ott megkért egy random kollégistát. De amúgy nagyon ügyes volt, szóval tényleg szerintem tényleg ahhoz képest, hogy még soha semmi ilyesmit nem csinált, nem nagyon jól állt a sarat meg, hogy így kb. 1 perces gondolkodási idő volt arra, hogy most te leszel Rob Anders. De ahhoz képest tényleg sikerült jól megoldani. Megnéztétek az egész paródiát, akkor a végén láthatjátok a krediteknél, hogy bizonyos szereplőknél több nevet is láthattok. Ugye az egyik ilyen az Mr. Crowley volt. Ennek az az oka, hogy ugye Mr. Crowley-t egy idős úr játszotta, és nem egyrészt az egészségügyi állapota miatt nem tudtuk megkérni arra, hogy ugye egyrészt meg nem is akartam megkérni, hogy télen a hidegben
ott több órán át kint fagyoskodjon, ráadásul messziről is vettük, ezért megkértem az egyik haveromat, hogy játssza el az öreg urat, és szerintem abból a távolságból nem igazából volt feltűnő a dolog. És ha már itt tartunk, nem csak Mrs. Crowley nem csak dupla, hanem tripla cast volt. Egyrészt ugye egyszer a kedves hölgy, másrészt viszont a forgatási helyszín miatt nem tudtunk megoldani, hogy tudjon jönni. Így aki Aprilt játszotta, ő vállalta el, hogy eljátsza a küzdős jelenetet. Viszont túl hosszúra nyúlt a rész, egy másik időpontot kellett kijelölnünk, hogy befejezzük. Így történt meg az, hogy mire elérkezett az időpont, addigra Kari megbetegedett, csak kimondtam. Kari megbetegedett, és én vállaltam el, hogy akkor a vérző fejű jelenetet akkor bevállalom. Szóval voltak izgalmak, igen, ahogy látjátok. Most jöjjenek az érdekesebb jelenetek, amikre kíváncsiak lehetnétek. Először is a boncolós jelenet. Nem, az nem egy valódi hullaház, ezt gondolom azért nektek is feltűnt, hanem ezt egy iskolába forgattuk, és ott vettük fel, ugye egyrészt ezt a jelentet. A Halloween-i bulit, illetve a kantin jelenetet is, tehát ez egy valódi iskola. Tornatermében, meg egy étkezőjében történt. Szóval még egyszer is köszönjük főleg anyának, meg az iskolának, hogy engedélyezzék, hogy ilyen hülyeségeket csináljunk. A másik, amire esetleg kérdés, hogy honnan szereztünk orgonát. Nos, ezt megint anyának köszönhetjük, mivel kórusba jár, és ott van egy igazi orgona, és megengedte a kórusvezető, hogy bemehessek, és kicsit úgy csináljak, minthogyha nagyon profin játszogatnék rajta. És ha már itt tartunk, a könyvtáros jelenetnél is, az is egy valódi könyvtárban történt, ahol már a legelején lelepleződtünk, hogy kamerával vonultunk be, úgyhogy innét is köszönjük a könyvtáros hölgynek, hogy nem dobott ki minket. Igen, szóval ez is nagyon rendes volt tőlük, valamint amivel a legtöbbet szenvedtünk, az a téli jelenet. Az, hát egy kicsit, egy nagyon picit, ha nem is teljesen, de szerintem egy icipicit átéreztük az eredeti stábnak a helyzetét, mivel elmondom, hogy -8 fokba forgattunk, és nekem kétszer is vissza kellett menni. Ráadásul egy olyan hülye helyzet állt elő, hogy ahol lakom, mindenhol esett ahol, de mindenhol. Csak egyedül abban a városban nem, ahol laktam, ezért el kellett menni egy másik helyre, egy kisebb ilyen dombos, hegyes hegyvidékbe, ahol meg nagyon nagy volt a hó, csak marha hideg volt, és tényleg szó szerint odafagyott a kamerához a kezünk, és ezért nagy-nagy köszönet a fiúknak, akik játszották Mr. Crowley-t és a csövest. Igen, vagy a driftert, vagy nem tudom, hogy tényleg eljöttek, és minden nagy tisztelet az ők, hogy áldozták a szabad idejéket, hogy velünk legyenek, szóval taps nekik még egyszer is. És befejezésül, neked melyik volt a kedvenc jeleneted? Hát ez egy nehéz kérdés, nehéz kiragadni. Ha választani kéne, akkor én a Mrs. Crowley-sokat mondanám, mert annak a forgatása során nagyon sokat nevettünk, nagyon sok jó helyzet, meg kép született. Igen. És te hogy vagy ezzel? Hát igazából én kicsit más szemmel látom talán, amire a leginkább büszkébb vagyok jelent ez a hullaházas, mert tényleg jobban sikerült, mint ahogy azt én eredetileg gondoltam, hogy hogyan kivitelezzük ki, szóval ez nekem nagyon tetszett. És ezen kívül még nagyon szeretem a közös jelenetünket, mert alapvetően ugye ez hát nem is nevezném nagyon ezt a mostani alkotást egy paródiának, mert olyan sok vicces jelenet sajnos nem került bele, viszont ezt a közös jelenetünket nem nagyon viccesen sikerült megoldani, és sikerült humort csempészni ezzel a csirkével. Én ezt nagyon-nagyon szeretem. Szóval szerintem nagyjából ennyi lett volna, hogyha van bármi kérdésetek, nyugodtan tegyétek fel itt kommentbe, vagy a Facebook oldalunkon, vagy akár írhattok e-mailt is, és köszönjük szépen még egyszer is, hogy megnéztétek ezt a videót és a paródiát, remélem tetszett. Kövessetek minket a jövőbeli projektekért, és ennyi lett volna szerintem mára, még majd a héten, vagy valamikor majd egy blooperes videóra számíthattok. Szóval, sziasztok!